Ja. Állj meg! Kedves Gyuri, miért viszed föl a trágyát ide a hegyoldalba? Azért, hogy legyen több fű. Hogy legyen több fű? Igen, tavasszal átszórjuk, szépen megsullassuk, és akkor az ganyézza a taláket. Értem, és műtrágyát használtál már? És nem is... Az ilyen biós ganyé, biós szén, se nem bálózunk rendesen, csak normálisan kaszálunk egyszerűen. És nehéz munka-e gazdálkodni? Na. Szereted? Igen. Miért szereted? Ebből élünk. Nem kell elmenjek a boltba egy litertáig, húsi, egy bódit az ember levág, az ja. Tiszta talpos az egész. Hát igen.
Ez jó meg van pakolva ez a színás szekér. Itt megy a lovasszánunk. És még a végén is állnak ketten. Fedezd fel te is Hunyad megyét, Erdély kapuját.
Hunyad megye olyan, mint az Alpok, csak közelebb, természetesebb, vadabb és nyugodtabb. Ez itt Erdély valódi arca, ahol még nem tömegturizmus vár, hanem felfedezésre váró csodák. Sokan úgy gondolják, hogy Erdély egyenlő Székelyfölddel, pedig Erdély sokkal közelebb kezdődik. Budapesttől, Szegedtől vagy Debrecenből mindössze fél napú autózás, és már a Retyezát vagy a Páring hegység hegyeinek vadregényes világában lehet. Nem kell 10 órát utazni, mint Székelyföldre. Hunyad megye sokkal közelebb van, mint gondolnád, így akár egy hosszú hétvégére is ideális cél. Iratkozz fel ide a YouTube csatornámra, és fedezd fel velem Erdély kapuját, hegyeket, várakat, tavakat és titkos szurdokokat mindössze fél napnyira Magyarországtól.